Igen? Itt van az OTP. Igen. Aha, várjál. Várjál. Lassabban, ne. Melyik az OTP? Ez? Nem. Ez a pont, nem? Ez itt az OTP. Ne ilyen gyorsan. Ne nyújj bele az OTP. Hol a bejárat? Itt a vadász. Itt a bejárat, nézd Hol meg. a tudod? Itt a bejárat. Itt a bejárat, itt az OTP. Ez egy csöcs, bazd meg. Így, hallod? Ez egy csöcs. Így jöttem, csak lassan. Várjál, melyik a fejed? Zoli az innen jött. Hallod? De miért grimasszolsz? Várjál. Így jött az Zoli, az meg így jött. Már innen láttam, mi van most. Várjál. De melyik volt a sztori? Még egyszer mutasd meg. Hallod? Nem tudom elmutatni még egyszer. De én hol voltam? Kétszer nem tudom. egymás mellett Így jöttem. Azért hogy benézett a kamerába? Igen. Szőke kapitány megmutatja. Na, még egyszer a sztorit, de most úgy, hogy valami akció is legyen. Én lesz a partnernél. Ez egy lyuk. Igen. Zoli jött. Zoli így jött. De hogyan? Így. De két ujjal így jött. Két ujjal. Két ujjam átszabadna odáig. Igen? Közben grimaszolt így. Várjál. Dúgtad? Így grimaszolt a fejével. Nagyon durva. Én itt innen jöttem. Igen, hát ez YouTube, igen. Innen láttam azok, hogy Zoli az... Mi? Igen, Zoli azt innen láttam azok, hogy már nem józom. De jobbra nézett, hogy balra? Igazság szerint erre meg erre így. Aha. Ebbe a De mik ezek a lyukak még a fején? Így lépett, Aha. mind a lovak. Aha. Utána így Számzított, jöttem. no? Ja, utána befordult így a zöldre. Átjöttem hozzá a zöldön. Köszöntem neki, és Zoli visszaköszönt, hogy vegyek neki pénzt. Várjál, lemaradtam. Melyik volt? Hol volt az OTP? Így. Melyik az OTP? Várjál, mutasd meg. Előbb meg itt volt. Nem, itt a bejárat. Ez mennyi OTP? Itt a bejárat. És akkor ide Melyik bejárat? Az OTP. Itt a bejárat. Jó. Ott volt a vadász. Szóval nem. Itt jött. Itt a bokros lett. Bokros is ott volt. A bokros az itt volt. Jó, már csak 4 órát tudsz fölvenni, úgyhogy lassan mondjad. Mit szólsz hozzá? Mit szólsz hozzá? Ez egy érdekes történet volt. Szerintem. Szépen. Nem tudom, hogy hol van a partnernél. Boldog